mennyire jó lenne, ha itt valami más lenne, nem egy beton darab, de a legtöbb embernél ez így megmarad így az álmodozás szintjén, és aztán itt sodorják tovább a hétköznapok, de az a jó, hogyha az ember megkeresi annak a módját, hogy ezeket a kis álmait így megvalósítsa. És mi egy olyan csapat vagyunk, így 4-en összeálltunk, és megkerestük ennek a módjait. Tehát lehet embereket gyűjteni hozzá, lehet pénzforrást gyűjteni hozzá. Ezek olyan dolgok, amik nem csak a mi szívünkben élnek, mint vágy, hanem legtöbb ember így vágyik a természetre és a közösségre. Kezdeti lépés a legnehezebb, mert előtte még úgy érzi az ember, mintha valami lehetetlen feladattal állna szemben. De ahogy elkezdjük csinálni is a dolgokat, megjön hozzá minden segítség. Szóval ez egy baráti kezdeményezés, mi mindannyian hasonló dolgokkal foglalkozunk, és összeálltunk, hogy kitaláltuk ezt a projektet, és egyszerűen elkezdtünk csinálni. Pályáztunk rá pénzt, kerestünk helyszíneket, kerestünk partnereket, kerestünk embereket, akik segítenek. Hát igen, hogy ez a jó ebben az egészben, hogy mindenki megtalálja a helyét. Az erős emberek ugye fát vágnak, a nénik kicsit ülősebb munkát csinálnak, de mindenki megtalálja magát, és tulajdonképpen az a jó, hogy itt szinte mindenki lakó, meg van még egy pár önkéntes, de hogy igazából ez a közösség alapja. Tehát, hogyha minden budapesti udvarban ekkora élet lenne, akkor az emberek nem várnák a támogatást mindenféle helyekről, hanem maguk csinálnák meg, és ez a jó ebben az egészben, hogy itt így beindult az élet, mindenki érti, hogy ez miről szól, hogy nem díszkertről van szó, hanem a saját maga teréről, és hogy jó érzés itt lenni, tényleg nekünk is most már sok hétvégét töltöttünk itt, úgyhogy megéri. Kaptunk egy felkérést, hogy részt vennénk-e egy ilyen program keretén belül önerőből saját munkánkat beletetszölve egy ilyen programba. Mi igent mondtunk, és remélünk, hogy többen fognak a házból csatlakozni. Fiatal apaként én más kiutat nem láttam az életbe ebből a rossz állapotban, hanem az, hogy részt vegyek ebbe a programba, és megvalósítsam azt, ami majd a gyerekem büszkén fog mutogatni másoknak. Miért kaparásszuk most itt a téglákat? Hogy szeretnék ezt a rossz téglát felhasználni valamire, mondjuk például útépítésre, aztán szerszámos bódé készítésére, aztán még ki tudja mire. Fa nemesített virággal lesz, és annak a helyét ássuk mostan ki.
évelő növények lesznek végig ültetve. Sövény? Ne engem kérlek. Sövény lesz? Még egyszer ismételnie? Igen, szóval itt most a sövénysor lesz végigültetés, mint a föld jó, ezért ezt meghagyjuk az eredeti földet. Szerencsés esetben akkor kb. Fél év alatt már kész komposzt lehet. Ezek a komposztáló edények annyira fölgyorsítják a folyamatot, hogy természetben is sokkal lassabban folyik ez le, itt sokkal gyorsabban zajlik ez az egész átalakulási folyamat. 80-ban jöttünk ide lakni, még a szüleimmel. És azóta időnként nyílik a sövényt, akkor még itt füves volt az udvar egy kicsit. Csak a fű az kihalt, mert nem locsolta senki, nem kertészkedett, a virágok ránőttek, ahogy látjátok, és a fű az nem bírta az árnyékot. Sokkal szebb lesz. Sokkal szebb lesz, sokkal nagyobb a lendület, sokkal több lakó dolgozik, nem egy vagy kettő, és látod, a tervek is gyönyörűek, tehát nagyon szépen meg van tervezve, és ha annak csak a fele megvalósul munkába, akkor már gyönyörű udvarunk lesz.